A Fejér megyei kormányhivatalban tartott előadást október 10-én a honvédelmi és haderőfejlesztési programról Benkő Tibor honvédelmi miniszter. A tárcavezető értékelte napjaink megváltozott biztonsági helyzetét. Mit mondta? A kormány a 21. század kihívásaira válaszul indította el a honvédelmi és haderőfejlesztési programot, amely néhány éven belül a magyar honvédséget a térség meghatározó, legmodernebb technikával felszerelt, kiválóan kiképzett katonákból álló haderejévé teszi. A miniszter rámutatott, a hazavédelme nemzeti ügy, amelyből mindenki kiveszi valamilyen módon a részét. Törvény deklarált, törvény fogalmazza meg, hogy minden magyar állampolgár kötelessége. És mindenki azért dolgozik, hogy mindenki a saját szakterületén gondoskodjon arról, hogy ez a Magyarország, ez a magyar állam sikeres és eredményes legyen. Benkő Tibor rámutatott, hogy a program középpontjában minden szempontból az ember áll. Ezért dolgozták ki azt a három pilléren nyugvó életpályamodellt, amely a katona erkölcsi és anyagi megbecsülését a kezdetektől garantálja. Külön említette a fiatalok megszólításának szükségességét. Szólt arról a programról, amellyel az ifjabb generációkat is be tudják vonni a hazafias nevelésbe, a Honvédelmi Sportszövetségtől kezdve a kadét programon át egészen a honvéd középiskolai rendszer továbbfejlesztéséig. A miniszter külön kiemelte az önkéntes tartalékos rendszer kiépítésének fontosságát. Mint mondta, a tartalékos bázis nélkül elképzelhetetlen lenne egy hatékonyan működő magyar honvédség. Jelenleg majdnem 9000-en szolgálnak önkéntes tartalékos katonaként, a cél az, hogy ez a szám 20 000-re emelkedjen.